Sziasztok! Mi vagyunk a Turbocsigák! Én vagyok Kádár, Iza, Krisztina, Toni. és ma egy vizes kísérletet fogunk bemutatni. ehhez szükségünk van 2 mérőpohárra, egy ragasztószalagra és egy fűzőre. A főzőnek mindkét végét beleillesszük a 2 pohárba. Amint megfigyelte, a ragasztószalag segítségével beleillesztettük a pohárba. Az egyik pohárba vizet vettünk. A fűzött vízbe rakjuk, majd miután kiszedtük, kifeszítve tartjuk. Az egyiket fennebb kell, mint a másikat, és megfigyelhetjük, hogy abból a pohárból, ha vizet öntünk, a főző segítségével átfolyik a másik pohárba. Ha várunk egy kicsit, az egész víz a felső pohárból átkerül az alsóba. Amint megfigyeltük, az egész víz átfolyt az alsó pohárba. De hogyan lehetséges ez? A cipőfűző, amikor a vízben volt, felszívta a víz egy részét. A víz egy része, ami már a fűzőn van, még mindig befolyásolja a gravitációs erő, és lefelé kényszeríti a padló felé. Normális esetben a víz a padlóra csöpögne, de mivel a fűzőn felszívta a víz egy részét, ez átirányítja magát intermolekuláris erővé, és így folyamatosan felszívja és folyik rajta a fűzőn, ameddig a víz a másik pohárba kerül. Köszönjük a figyelmet! Turbocsigák!